Sziasztok, Bálint vagyok, ez pedig egy tech videó lenne. Tech és vélemény egyben. Háttérben OMFG számok fognak menni. Ez pedig egy vélemény a Samsung szériákról. Kezdjük az elsővel, az S szériával, ami a Samsung egyik legjobb szériája. Mindjárt rá is keresek. Utoljára ár az 2014 januárjában volt elérhető, méghozzá majdnem 100 000 forint. Na nézzük. Termékleírás. Érintőképernyős normál méretű színláti gombos telefon. Egymagos 1 GHz-es, 118 gigás, és fele annyi RAM-ja van, mint az enyémnek. 4 szolos, kapacitív Super AMOLED, az 480x800-as. Az előlapi kamera borzasztóan rossz, 0,3 megapixeles végé a kamera, a hátlapi meg 5 megapixeles, ugyanolyan, mint az enyém, meg szeretném nézni. Nem kaptam meg az LTE támogatást, amit az enyém megkapott. És gyakorlatilag nem értem, hogy a Samsung még itt nem volt abban a korszakában, amikor még még világhírű telefonokat tudott alkotni. Következő az S2, most az S2 Plus-ra találtam, mert a szint ugyanolyan, mint a kettő. Itt is normál méretű SIM-kártya volt, de hát még itt nem tartott a Samsung se a mikro, se a nano SIM-nél. Két magos, ez már fejlődés, mert az előzőnek egy magos, most két magos 1,2 GHz-es ólejelű processzora van. 1 GB RAM, 8 GB memória, 4,3 szoros érintőkijelző, kapacitív Super AMOLED plusz 2 megapixeles előlapi kamera, 8 hátlapi. Már fejlődésnek indult a Samsung, de hát itt tartott, most pedig egy kicsit itt. LTE támogatást ez sem kapott, viszont 150 mAh-re javult az akkumulátor ideje. Új lenyomatolvasója ennek sincs. Következő a Samsung Galaxy S3, amiből készült mini, neo és sima változat is. 56K-ba kerül, árukereső szerint. Na, itt már micro SIM, de hát a Samsung itt már elért abba a korszakába, amikor világhírű telefonokat alkotott. 4 magos 1,4 GHz-es óraérő procia van, 2 GB RAM, 16 GB belső memória, ez már egy jó perspektíva. Ez volt a Hello, most jön a háttérnek az I Love You. És ennek már jobb volt a képfelbontása, mert 480x8, 480x8, itt már 720x1280. Itt még úgy tartott a Samsung, hogy 8 hátul, 2 elől. Az S3, és ez már megkapta az LTE támogatást, de hát a Samsung itt már egy biztos ponton volt. 2100 mAh-es aksi, rettentően nagy javulás, 550 mAh-rel azt hiszem. Vagy nem, 450 mAh-rel javult az aksi ideje, ami sokkal jobb volt, mint az előzők. Új lenyomatolvasója még ennek sem volt, de az S3 az olyan készülék, amit viszonylag szeretnék. Következő az a Galaxy S4, ami már az S3 láncfelvarrása volt. Itt is mikroSIM-et használt a Samsung. 4 magos, 1,9, majdnem 2 GHz-es óraérő procia van, 2 GB RAM, 16 GB belső memória,
és itt is bővíthető volt, az előzőknél is. 5 szoros érintő kijelző, ez már egy jó, mert így Corning Gorilla Glass 3-as védelmet kapott, ami azt gondolom elképesztő, és ennek már jó volt a képfelbontása, mert ennek 1920x1080, de hát ennek sokkal jobb volt, mint az előzőknek. Azt sajnálom, ugye tudjátok, hogy 4 szorosnál 3 megapixeles végig kamera van, 4,5-nél 5.2, itt meg 13.2 5 szorosnál. Én nem tudom, egy 5 megapixeles kamerát megérdemelt volna az S4, nem baj. Az első előlapi kamera 1600x1002, a hátlapi 4128, a 3096. Ez is megkapta az LTE támogatást, aminek még mindig nagyon örülünk, mert mobilnetezni csak az S3-tól tudunk. 2600 Galaxy Grand Prime Maxiát kapta meg, szerintem tökéletes. Még ennek sem volt új lenyomatolvasója, viszont nem volt olyan, hogy S mini az azt hiszem volt, nem tudom. S2 mini volt, S3 mini volt, S4 mini, az olyan telefont is szeretnék. Viszont itt nem volt Neo változat az S4-nél, meg az S3-nál volt. Itt viszont az aktívot elkészítették, ami olyan, mint hogy egy Xcover 3-at és egy S4-et összegyúrtunk volna, és így kijött belőle csodálatosan vízálló telefon. Na, a következő. Az S5. Itt már volt mini, amit még nagyon szeretnék, mert az S5 mini valami tökéletes telefon, mert 4 és feles, és jó kamerái is vannak. Na nézzük. Mikroszímet itt is, hát 4 magos, 2,5 GHz-es, ami sokkal jobb. 2 GB RAM, 16 GB belső memória, 128 GB bővíthető, előzőknek 64, 5,1 szoros Quad HD Super AMOLED kijelzője volt. Itt is Corning Gorilla Glass 3 volt rajta. 1920x1080-as pixel felbontás, ami tökéletes. 2 megapixel Samsung. Az S5-nél tervezzetek már egy olyan kamerát, ami 5 megapixeles előlapi, de Istenem, hátlapi 16 megapixeles. Egyszerűen lenyűgöz a megjelenése. Ez nem tudom mi. Ez így nem tudom mi volt, bejött egy reklám. 16 megapixeles hátlapi kamerája volt, ami nagyon jó, olyan mint az S6-nak. És ez is megkapta az LTE támogatást, illetve több színben is megjelent. És itt már volt új lenyomatolvasó, és az S5 mininél is van. Ennek nagyon örülünk. Következik az S6, aminél befejezték a miniszériát, mert eddig volt miniszéria majdnem mindegyiknél. De itt már nem volt S6 mini, és itt a Neo szériát is befejezték, aktív az azt hiszem volt, valahol olvastam. Itt volt Edge és Edge Plus. Na nézzük. Nano SIM, de hát a Samsung megint előrelépett. 8 magos 2,1 GHz-es oldalú procit kapott, ami rettentően jó. 3 GB RAM, 32 GB belső memória. Kapacitív Super AMOLED kijelző, 16 mm színen, 570 pixel per inch pixelszerűség. Corning Gorilla Glass 4-es védelem, ami tökéletes. Na, végre elérkeztünk az 5 megapixeles előlapi kamerához a Samsung történetében, ami először az S6-nál valósult meg. Hátlapi az 16 szintén, és tökéletes. Nézzük, LTE támogatást, persze, hogy kapott, még mi ne kapna. 2550 mAh-es aksi van benne, ami 50 mAh-ről rosszabb, mint az S5 vagy az S4, és ezen is volt új lenyomatolvasó. Következő, elkezdtük az utolsóval, az S4. Itt a Samsung komolyan megújul. Ez kész. A
Samsung itt már nézzük. Nano SIM tökéletes. 8 magos, 2,29 GHz-es óraérő processzort kapott, 4 GB RAM, amit az Android Marshmallow megkövetel, 30 GB belső memória, 200 GB-s microSD-vel is bővíthető. 5,5 szoros 2560x1440, eddig ez a legjobb Samsung kijelző. 5 megapixeles előlapi kamera, Crispec, 12 megapixel, ami kompenzálja, vagyis hát na mindegy, LTE támogatást, ez is kapott. 3600 mAh-es aksit kapott, elsített vagy elsít Edge? Elsít Edge-ről beszélek, már bocsánat. Ezen is van új lenyomatolvasó, nem tudom valahogy. Na, akkor összegezzünk. Az S1-nél még úgy volt, hogy a Samsung az még csak keresi a saját útját. Az S2 az egy fokkal jobb, de még éreztem, hogy ott nem olyan biztos, mint az iPhone-nál. Az S3 az már egy sokkal jobb telefon volt, ott viszont az előlapi kamera volt olyan, hogy az S4 az még szintén egy jó telefon, mert az S4 az sokkal jobb volt, mint az előző változatai, az S3 az nem mondom, hogy nyomában semmi, de egy kicsit rosszabb volt. Az S5-nél érkezett el az, hogy valahogy a Samsungnak sikerült csodát tennie, hogy ez már a mini szériában is volt új lenyomatolvasó. Az S6-nál úgy éreztem, hogy a Samsung végre megújult, továbbfejlődött, updatelt, viszont még mindig éreztem, hogy nem olyan. Az S7-nél és az S7 Edge-nél viszont a Samsung az rátalált önmagára. A legnagyobb mobilgyártó cégé fejlesztette ki magát, elnézést ezért, csak belejöttem, és olyan telefont alkotott, ami felhasználóbarát, meg mindenféle. Ennyi, én Bálint voltam, sziasztok, a háttérzenék pedig az OMFG Hello, az I Love You, az Ice Cream, és a Yeah előtt véget ért, ami a kedvenc OMFG számom. Na, sziasztok!